Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a csatorna kettős kereszt ketten főzzünk rovatában. Ezúttal egy isteni finom, saját készítésű csirkemell sonkának a bemutatóját fogjátok látni, és miután ti is elkészítitek ezt, szerintem soha többé nem fogtok bolti sonkát vásárolni. Ezúttal könnyű ebédet terveztünk, ezért a köretek zöldségekből fognak majd állni, a képen látható cékla, cukkini, illetve batáta fogja kísérni a csirkesonkánkat. A tejszín és a cheddar sajt a szószhoz szükségeltetik, amelyet lefagyasztott zöldségleves alaplevével fogunk majd felhasználni, tehát ezt külön már nem kell ízesítenünk. A hús ízesítéséhez, ami le van darálva, alapvetően elegendő a só és a bors, de mi tettünk bele apróra vágott piros kápia paprikát, illetve meghintettük apróra vágott zöld petrezselyemmel, és így ezzel a piros-fehér-zöld színkombinációval némi hazafias nemzeti jelleget is kölcsönöztünk az ételünknek. Akár sajtockák is szerülhetnek bele, vagy más kedvelt fűszerek, ki hogy szereti. Beolajozott sütőpapíron történik a húsunk szépre formázása. Ez a sonka aztán majd alufóliába tekerve bekerül a sütőbe egy órácskára 200 fokon alsó-felső sütéssel. Érdemes a tepsibe egy kis vizet is tölteni. A felkockázott céklára és batátára fűszerolaj kerül, hát ez egy ilyen grill zöldség, fűszersó és olajnak a keverékéből állítható elő, de ismerünk olyan szakácsnőt is, aki ehhez biztosan vegetát használna, hiszen egy életre elegendő vegetát halmozott föl a konyhájában. Nevet most nem említenék. Íme a kikerült husi. Ebből most még sok minden nem látszik, és akkor lássunk neki a szósz elkészítéséhez. Tehát, mint említettem, a lefagyasztott, de aztán felolvasztott zöldség alaplébe belekeverjük a cheddar sajtunkat, majd ezt egy kis tejszín hozzáadásával fellazítjuk. A szósz forró, egy kicsit hígnak tűnhet, de ahogy hűl, úgy be fog sűrűsödni. El is zárhatjuk alatta a lángot most. Köretünk harmadik szereplője, a cukkini, nem került a másik két zöldség mellé a sütőbe, hiszen jellegéből adódóan az túlsülne, úgyhogy egy ilyen grillezős tepsit használunk, és látható is a végeredmény, mintha egy kerti grillsütőn készült volna el. Egyébként nagyon hamar pikpak megvan. Ugye szép? Közben bekukkatnunk a sütőbe is, hogy állnak a zöldségeink, de már most itt az történt, hogy a batáta jóval hamarabb megpuhult, mint a cékla, nem szabad arra számítani, hogy egyszerre fognak megpuhulni, ezért a batátát miután kiszedtük, a cékla még visszakerül. A húsit szépen levetkőztetjük, következetesen mindig húsit mondok, de természetesen sonkát kell érteni ez alatt. De ez még korán sem a kész sonka, hiszen megkenjük paprikás olajjal, majd ezt követően meghempergetjük apróra vágott petrezselyemben.
Így fest a kész termék. Amennyiben tetszik, nyugodtan dobjatok a videóra egy lájkot, illetve hogyha a többi ételünk is elnyeri a tetszéseketeket, akkor egy feliratkozást is megköszönünk. Itt pedig már a kitálalt étel látható, nincs más hátra, mint rá önteni a cheddar szószunkat. Még mielőtt jó étvágyat kívánnánk, és elköszönnénk a nézőktől, mutatunk még egy érdekes trükköt. Miután kihűlt, szép vékony szeletekre lehet vágni, ilyenre egy szendvicsbe 2-3 napig még felhasználható. Szép vékonyka szeleteket pakolunk a salátaágyásra, pár karika kápia paprika, némi újhagyma és sajtszósz, és íme kész az ízletes szendvics. Vihetjük a munkahelyünkre, vagy a gyerek az iskolába 10 óraira. Most már tényleg jó étvágyat kívánunk! Köszönjük szépen a figyelmet, de egyébként a lájkot és a feliratkozást is. Főzzetek ti is ketten! Jó étvágyat! Sziasztok!